Köszöntöm Önöket, a helyi értéket látják. A mai adásban egy olyan szemét ismerhetnek meg, aki különleges képi látásmódját szívesen osztja meg fotók formájában az emberekkel. Szenvedélye a természet és a vadászat. Üdvözlöm a stúdióban, Makovinyi Zoltán fotóművészt üdvözlöm. Üdvözlöm én is, és a nézőket is szeretném köszönteni, és köszönöm a meghívást ebben a műsorban. Nagyon jól esik. Szívesen is köszönjük, hogy elfogadta a meghívást, és akkor utazzunk vissza az időbe egészen gyermekkorig. Ugye mondhatjuk, hogy teljes mértékben lokálpatrióta, hiszen a kerületben nőtt fel. Hogyan emlékszik vissza erre az időszakra, és ide társítanám azt is, hogy a természet iránti szeretet megvolt-e már gyermekkorban? Igen, itt a 17. kerületben éltem, itt nőttem fel. Nagyon pici kis kitérőkkel éltem különböző helyeken, de ez egy-egy évet szinte. Gyakorlatilag itt a kerületben a természetet én sokkal később kezdtem el felfedezni. Fiatal koromban nem annyira jártunk, inkább messzebbre, vidékre mentünk, itt a környezetünket nem igazán látogattuk, legfeljebb haverokkal bicikliztünk itt a Strázsa-hegyen, ahol akkor ugye persze még semmi nem volt, nem úgy, mint most a lakóparkok, lementünk a Rákospatakra, hát ezek voltak ugye a természet közeli élményeink, és inkább a középiskolás koromban, amikor hazajöttem az első fényképezőgépemhez, akkor kezdtem el fényképezgetni, de még akkor sem igazán a természet, hanem inkább ilyen emlékképek fényképezése volt. Úgyhogy később jött. Igen, utólag nézve ez az első fényképező megvétel, ez egy ilyen fordulópont volt az életében, bár akkor ezt nyilván még ugye nem tudhatta, és milyen jellegű fotókat készített akkor még így elsőként? Tehát először főleg így kirándulásokon, amikor haveri társasággal elmentünk, bár ugye feljártunk a hegyekbe is, Nagyvisnyó, Eger, erre a környékre. Azon kívül ugye, hogy a fényképeket elkészítettem, mármint az exponáló gombot megnyomtam, mert az akkori technikával legfeljebb annyit tudtam állítani a gépen, hogy felhőcske vagy napocska, más nagyon nem. Viszont nagyon érdekelt, hogy működnek a dolgok, és már gyakorlatilag én 15-6 éves koromban saját magam laboráltam, úgyhogy nekiálltam, elővöttem az akkor hozzáférhető irodalmakat, ugye internet akkor még nem volt, és akkor elkezdtem kidolgozni a filmeket. A filmet lehívtam, utána nagyítgattam, úgyhogy eléggé beleszerelmesedtem ebbe a képi, mit nem is tudom, hogy megvalósítás. Igen, pont ezt akartam én is mondani, hogy említett, hogy a szenvedély akkor már gyakorlatilag kialakult ez irán, és észrevette azt magán, vagy másoktól kapott arra a visszajelzést, hogy mondjuk mennyire jók ezek a fotók? Abban az időben még nem. Nem is nagyon volt igaziból hitem benne. Szerettem csinálni, érdekelt, de nem volt a környezetemben olyan ember, aki megerősített volna ebben. Persze, aki megnézte a képet és rajta volt, annak tetszett, de hát ezt a mai napig is ismerjük, hogy milyen jó képet csinálsz, hogy ez bármilyen, akár egy ilyen social médiában látható bemutatott képek miatt mindenki dicséri, úgyhogy az embernek a szemében ritkán mondják meg a kritikát. De akkor még nem volt, ez sokkal később egy ilyen jó, hát 10-12 éve később indult el egy olyan folyamat nálam, amikor már tudatosabban, és akkor már úgy fényképeztem, hogy már előre elkezdtem megtervezni, hogy mit fogok leképezni. Ezt össze lehet párosítani a természettel való felfedezésre? Mert ugye azt is említett, hogy az is később volt, vagy az még előtte volt? Nem, ez szorosan egymás, szinte kéz a kézben történt, úgyhogy egyik a másikat húzta. Szerettem volna megörökíteni azokat, amiket látok, megmutatni másoknak, viszont annál többet szerettem volna mutatni, mint egy határozóban található kép. Bár nagyon sokáig én magamat is úgy hívtam, hogy dokumentalista fényképész, hogy azt mutattam meg, amit látható, csak azért kicsit igényesebben. Szóval tényleg nem az, hogy állok, lekattintok onnat a saját magasságomból, hanem azért már lefeküdtem, próbáltunk ugye, mint a embereknél, a gyerekeknél is mindig mondjuk, hogy a szem magasságból fényképezzünk, ugye ez egy növénynél is ugyanúgy, vagy egész le kell hozzá, hogy abba a szintből fotózunk, és egész más lesz a perspektíva, amikor nem a fű lesz a háttér, meg a föld, meg akármi, hanem esetleg az erdő, az ég, vagy egy távoli domboldal. Volt, akitől tanult, vagy próbált elsajátítani fogásokat? Eleinte nem. Eleinte saját magam kezdtem el ilyen autodidakta módon fényképezgetni, utána találtam egy közösséget itt a 17. kerületben, egy Rákosmenti fotóklubba,
oda kezdtem eljárni, de mondhatom talán csúnya, hogy hamar kinőttem, mert talán egy évig, ha jártam, nem nagyon tudtam ott már fejlődni. Akkor indult újjára a Kőbányai Fotóklub, ők meghívtak, ott már ismertek engem, ők meghívtak az újrainduló fotóklubba, és akkor tudtam már neves fényképészekkel találkozni, természetfotós, dokumentarista fotós, manapság úgy hívjuk, hogy street fotós, aki ilyen az utcaképeket készített, és tőlük már nagyon sokat tudtam tanulni. Ezután jött egy meghatározó lépés, amikor itt a kerületbe akkor még úgy hívtuk, hogy Vaki 17 fotóklubot megalapítottuk két társammal, Forgács Istvánnal és Takács Sándorral. Mind a kettő egyébként nagyon jó fényképész, nemzetközileg elismert mind a kettő egyébként, és akkor egy óriási lendületet kapott az egész dolog. És nyilván ahhoz, hogy professzionálisabb szintre lépjen, gondolom komolyabb gépek is kellettek, ugye, mármint fotózó gépek? Természetesen. Ugye ott is volt már olyan az ember, ha bármivel is fényképez, az le tudja valamilyen szinten fényképezni a témát, de amikor ki akarom emelni a háttérből, el akarom mosni, vagy olyan képi effektusokat akarok használni, amit optikai eszközökkel meg lehet csinálni, illetve több képet egymásra fényképezni, ezt ugye lehet utómunkával is, bár ugye ebben az időben mindig filmes időszakról beszélünk, az egy kicsit bonyolultabb, ugye laborba, sötét kamerába kell dolgozni, de igen, kellettek a jó minőségű felszerelések. Szerencsére ez nem volt abban az időben probléma. Igen, ez egy érdekes kérdést felvet bennem, ugye, hogy a mai világban már gyakorlatilag modern technika rendelkezésre, vagy utómunkára, de akkor még ugye gyakorlatilag kult szerepe volt annak az egy pontos és fontos pillanatnak, nem? Mert azért egy jó fotó egy pillanat. Hogyan lehet ezt elkapni, ezt az egy pillanatot? Ezt úgy szoktuk mondani, hogy 99% szerencse, 1% tudás. De az 1% az nagyon sok. Nagyon komoly felkészülési munka kell hozzá. Ugye, ha egy virágfotóról beszélünk, akkor tudnunk kell, hogy az hol találjuk meg. Ugye nem egy kertben lévő kamilláról vagy margarétáról beszélünk, hanem akár egy nálunk is előforduló orchideafajokról, a kosborokról, egy kökörcsinről, bármi, azt tudnunk kell, hogy hol van. Melyik időszakban nyílik, mikor a legszebb, azon a helyen, mikor süt a nap, mert ugye nagyon sokan úgy vannak vele mai napig is, hogy jó, menjünk délbe fényképezni, mert akkor jó sok fény van. Hát ez minden fotósnak a rémálma, mert ugye nem az a sokkal jobbak a reggeli délelőtt, illetve az alkonyati órák, sokkal szebbek a fények, kellemesebbek. Szóval ez az embernek mind tisztában kell lennie, hogy mikor induljon el, hova induljon el, biztos, hogy jók lesznek ott a fények, de ez még mindig nagyon képlékeny, mert bármi közben jöhet ott, ugye, akár egy eső, akár mondjuk azt sem szokta kedvünket szegni, de találkoztunk már olyan ismert kökörcsi mezőt, kvadosok feltúrtak, vagy éppen olyan rendezvényt csináltak oda, az ami hiába volt benne az emberbe, akkor sem tudtuk megcsinálni, ez egy szerencse, de viszont a technikailag erre fel kell készülnünk, hogy azt a témát mivel tudjuk megfelelő képpen lefényképezni, milyen optikákkal, mennyire stabilan kell tartani, szóval ez egy tényleg sok tudás, és nagyon-nagyon sok szerencse kell hozzá egy ilyen, és akkor egy madárfotóról még nem is beszéltünk, azok még el is repülnek, nem úgy, mint a virágok. De ezt lehet tanulni, vagy az emberbe kell egy ilyen belső érzéknek, hogy legyen? Tanulható mindenféleképpen, de kell egy olyan alapindítatás, amitől az ember ezen az úton elinduljék. Mert ha csak az van benne, hogy iparos akarok lenni, akkor meg tudom tanulni. Ugye bármilyen alkalmazott fotográfusnak megmondják, na kérlek szépen, holnapra hozzál nekem, vagy jövő hétre hozzál egy szürkegémes fényképet, és akkor őnek el kell menni, és akkor meg kell csinálni. De ugyanezt a utat neki is be kell járni valamilyen szinten, csak ugye neki nem lesz annyira szórakozás, mert nálunk sokszor az volt, hogy elmentünk, ha lehetőségünk volt már előző nap a környékre, szállást kerestünk, sokan ugye azt mondják, hogy el is gurult a gyógyszerünk, mert még sötétbe ki kell menni. Amikor nyár van, akkor az azt jelenti, hogy már 2 óra körül el kell foglalnunk a lesünket. Ott nem szabad mozognunk utána, egész nap lemente utánig. Úgyhogy gyakorlatilag benn vagyunk 1 négyzetméterbe egész nap. Úgyhogy ez tényleg kell hozzá az ember egy kicsit olyan, hogy
hogy legyen egy kicsi stig benne, de egyébként tanulni kell, és lehet is. Vagy lehet és kell is, nem is tudom, melyik a fontosabb sorrend. Igen, igen, ugye akkor ez az egyik fontos vonal a természetfotózás, és emellett, ha jól tudom, akkor a másik fontos még ugye a koncerteken való fotózás, vagy a zenészekkel való együttműködés? Igen, hát fiatal koromban zenélgettem, de az tényleg csak ilyen hobbi szinten, mint szerintem bármilyen magam korabeli emberkének, bár én nem gitároztam, mint ugye nagyon sokan, hogy az a csajozós eszköz volt. Én inkább a színpad hátterében én billentyűztem, szájharmonikával kísérleteztem, illetve néphangszer között doromban játszottam, de ez egy ilyen nagyon rövid kis egy-két éves dolog volt. Utána viszont ezekből a kapcsolatokból kialakult egy hangosítási vonal az életemben, akkor hosszú évekig hangosítottam, és nagyon sok zenészt megismertem. Viszont itt megint csak összejött az, hogy a fényképezőgép is sokszor ott van nálam, és akkor elkezdtem koncerteket fényképezni. Bár ugye látványos nagy fotókat nem készítettem, szerintem ugye a nagy neves zenekarokról, mert én inkább ilyen klubzeneket szeretek. Nem szeretem azt a tömeget. Inkább elmegyek, leülünk, utána beszélgetünk a zenészekkel, ugye egy ilyen világsztárral ezt kevésbé lehet megcsinálni. A harmadik fontos pillére pedig az életében, ami végül is a természettel összekötődik, a vadászat. Ez hogyan jött? A vadászat a fotózáson keresztül jött. Egy helyi vadásztársaságot megismertem 20 évvel ezelőtt, és gyakorlatilag hozzájuk csapottam, az ő vadászataikat kezdtem el fényképezni, és hát ebbe is ugye jól elmélyültem, akkor már ezzel párhuzamosan a fotóklubnak a névadója, a Bársony István fotóklub lett a Vaköly 17 után majdnem még abban az évben. Ugye a Bársony István a magyar természetírásnak az úttörője. Már Fekete Istvánnak is ő volt, úgymond a mentor, a példaképe. És ezt a kettőt olyan szinten sikerült összehozni, hogy akkor vadászújságban is jelentek már meg képeim, írtam vadásznovellát is, az is megjelent később, de mindig párhuzamosan ez a fotózás és a vadászat az nagyon sokáig megvolt. Bár vadász egyem nemrég van, de majd 20 évig rendszeresen fotóztam a vadászatokat. Úgyhogy eléggé elmélyültem benne. Nagyon sokat tanultam tőlük, és ugye hát a vadászok azok kint vannak a területen, az állatokról legtöbbet tőlük lehet tanulni. Igen. Ugye a Bársony István fotóklubot, illetve Bársony István alapítványt, ugye ez igen, fontos, hogy megemlítette, hiszen jelentős szerepet tölt be az életében. Erről mit lehet tudni, ha röviden összefoglalja? A Bársony István alapítvány gyakorlatilag gondozza Bársony István munkásságát. Ugye Bársony István egy mellőzött író volt, úgyhogy nem volt annyira szerencsés vele foglalkozni régebben, nagyon kevesen is ismerik. A vadászokon kívül talán az irodalmárok, akik ismerik Bársony Istvánnak a nevét, nagyon szép elbeszélései vannak, azon kívül, hogy természetírásai vannak, szép irodalmi regényei, illetve novellái és versei is vannak. Egyébként egy nagyon magas, nagyon jó kiállású, nagyon szép ember volt. Én nem találkoztam vele életében, úgyhogy van közöttünk egy kis különbség, de ez ugye az elbeszélések alapján nagyon szerették őt a nők, nagyon jó társasági ember volt, és nagyon jó vadász, nagyon etikus és jó lövő. Egy zárójeles, de annál fontosabb kérdés, a családja mennyire támogatja, így a fotózás terén akár? A fotózás terén maximálisan támogatnak, persze néha azért már besokalnak, amikor így eltűnök egy hosszabb hétvégékre, de mivel látják, hogy azért értéket szerintük is, és úgy veszem észre, visszacsatolások alapján is értéket teremtek, támogatnak benne. Bocsánat, sikerült őket is megfertőzni esetleg ezzel? Jó értelembe véve? Nem. A kisebbik lányom, ő most külföldön él, ő többször jött nekem modellkedni, amikor egy olyan jellegű területen dolgoztam, akkor modellkedett, olyan alkat egyébként, ebben ő benne van, de néha ő mondja, hogy tanítsam fényképezni, de ugye most a földrajzi távolság is megakadályoz benne, de egyébként klasszikus mobiltelefonos fényképezést űzik. Visszatérve a fotózáshoz, ezt a modern kort már itt szóba hoztam, hogyha létezik egyáltalán ilyen, akkor úgymond a trendeket, a mai trendeket mennyire követi? Semmennyire. Elég konzervatív vagyok.
Nekem az a bajom a mai trendekkel, ha tényleg nevezhetjük így, mert ha már mai, akkor nevezzük így, hogy az értéket kevésbé képviselik, inkább látványra mennek, tucat termékek, de nagyon sok médiából is sajnos ezt látjuk, hogy ami eladható, nem igazán. Én hagyományos értékrendnek vagyok a híve, nem mindig eladható, sokkal kisebb a közösség, akinek ez tetszik, és elfogadja, befogadja, de nem bánom különösebben. Ugye nem egy megélhetési fényképész vagyok. Én nagyon rosszul tudok lenni, amikor nézek olyan képeket, ami ilyen átlósan szerkesztett, alulról fényképezett. Dolgoztam laborba, és laboráltam nagyon-nagyon sok ezer képet, és tényleg, szóval amikor visszajön, hogy a vizuális kultúrának a teljes hiánya. De gyakorlatilag ez, most nem akarok abba elmenni, hogy az oktatási rendszerünkben is gyakorlatilag ez egy hiányosság, hogy nincsen középiskolába, ugye már ha nem szakosodik, de sem alapfokú, sem középiskolai oktatásban nincs vizuális kultúráról szó. Most persze van néhány, hogy megemlítünk híres fényképészeket, elnézést, festőket, de fényképen nagyon sokan nem tudják, ki az a Brassai, ki az a Kappa. Szóval sajnálosan nincs ilyen, csak tényleg, aki már erre az útra igyekszik, ő fog találkozni olyan oktatással, ahol vizuális kultúrával tud megfelelő mélységekbe ismerkedni. Ez most nagyon gonosz kérdés ez, de ha létezik ilyen, akkor van kedvenc fotója? Hát... Nem egy egyszerű kérdés, tudom. Van egyébként, és ráadásul magyar fotósé. Nekem a legnagyobb példakép a magyarok közül a Vizúr János. Nagyon finom lírai munkái vannak. Talán neki van egy-két olyan képe, amit igazából szívesen kiraknák a falamra. De egyébként nem, mert mindig az volt nekem, hogy ha most elkezdek valakit úgymond majmolni, az csak egy utánzat lesz, egy másolat. Úgyhogy az, inkább próbálok valamilyen nem stílus teremteni, de csak hogy a saját magam örömére fényképezni. És ha már másnak is tetszik, és mondhatom azt, hogy tetszik, mert szerencsémre azért nem kerültek el a sikerek, mert különböző pályázatokon írtam el akár első helyeket, külön díjakat, múzeumi gyűjteménybe került képen, magángyűjteménybe került képen, magyarországi külföldi tárlatokon szerepeltek képeim, kiadványokban jelentek meg. Úgy gondolom, hogy ez egy olyan visszacsatolás, hogy annyira azért nem rossz, és van akinek ez csúnya szóval mond eladható. Igen, egyébként ezzel most megelőzött, hiszen pont még erről szerettem volna mindenképpen beszélni, hogy a professzionális szintre lépés ugye magával hozta azt, hogy kiállítása is voltak. Néhányat ki tudna emelni, ami nagyon fontos volt az ön számára, bár én tudom, hogy az idejében volt egy nagyon fontos. Hát igen, ez talán az egyik legfontosabb volt a most februárban nyílt kiállításom. Ugye most voltam 50 éves, és csináltam egy olyan kiállítást, aminek az volt a címe, hogy A oldal utolsó szám. Ugye hát ez is a zenész múltra kicsit visszakacsintva, ez aki még emlékszik a vinil vagy bakelit lemezekről, tudja, hogy volt A oldal, B oldal, és úgy voltam vele, hogy most hát akkor az A oldalt lejátszottuk, most jön a következő, úgyhogy még úgy terveim szerint van még egy 50 előttem, elég sűrű, bár ugye volt olyan címbarám, aki mondta, hogy reméljük nem csak demószámok lesznek rajta, de ez egy olyan összefoglaló kiállítás volt, amit kicsit meglepetés is volt néhány embernek, akik csak úgy ismernek, hogy nem közel ismerősek, hogy fényképész, vagy természetfotós. Itt kiállítottam olyan dolgokat, amit kevesen láttak. Kiállítottam például írásaimat. Ugye egy meseíró pályázaton sikerült elérnem egy második helyezetet, ez a mesém megjelent nyomtatásban, könyvformájában. Aztán vadásznovellákat írtam, ebből is volt kiállítva. Fafarággással is foglalkoztam, volt kint egy szobor is, amit én faragtam. Úgyhogy kicsit ilyen meglepő volt azért sok embernek, hogy ezt nem tudták, hogy ilyen dolgokkal is foglalkozok. És egy összefoglaló munka a képeimből. Fotózásra térve mennyire kísérletező típus? Eléggé.
Eléggé. A hagyományos természetfotózásban nem annyira. Ott legfeljebb képi látásmódba próbálok, vagy valamilyen képi elemet még becsempészni, viszont mivel említettem, hogy elég korán kezdtem a fényképezést, és szerettem is a teljes mechanizmusát ismerni, gyakorlatilag én az üveglemezes fényképezésre keresztül mindennel foglalkoztam. Szóval ilyen archaikus technikákkal, filmre fényképezés, igen, kísérletezgettem, hogy mit lehet kihozni. Persze nem olyan mélységben, aki csak ebben foglalkozik, mert elmondhatom, hogy nem egy unalmas hétköznapi életet élek, sok mindenbe belefogok, ezért hogy nem tudok mindenbe olyan szinten elmélyülni sajnos, mint amit szeretnék, de hát ugye így is nálam egy nap 36 óra, meg egy éjszaka. Úgyhogy így nehéz. Itt beszélgetésünk végén még a jelent és a jövőt említsük meg. Mi ez a szint, ahol most tart, ha meg tudja fogalmazni, illetve a jövőre nézve milyen tervei vannak még, akár úgymond, ha létezik ilyen fotós bakancslista, amit még lesz szeretne mindenképpen kapni, úgymond. Hát az a szint, ahol most élek, ahol vagyok a fényképezésben, szerintem az én értékrendem szerint egy jó szint. Most gyakorlatilag a Bársony István Fotóklubot vezetem már 14-5 éve, 3, nem tudom, már vissza kéne számolni, régóta. A tagja vagyok a Vadászati Kulturális Egyesület fotótagozatának. Tagja vagyok a Vigyázó Ferenc Művelődési Társaságnak. Úgyhogy ezekbe beválasztottak, meghívtak. Ez is egy elismerés, és egy olyan visszacsatolás, hogy azt mondom, hogy jó helyen vagyok. Szóval, hogy mit szeretnék még elérni? Hát, hogyha ebből tudnék profitálni, ebből tudnék megélni, lehet, hogy csak ebből szeretnék foglalkozni. De akkor lehet, hogy más lenne. Más lenne, nem lenne önzetlen, önfelett az egész, nem lenne egy szórakozás, és nem lenne egy alkotásban. Amikor már meg kell felelni valakinek valamilyen szinten, akkor már nem lenne ilyen. Szóval én úgy érzem, hogy jó helyen vagyok most. Ennél nem nagyon szeretnék feljebb kerülni, mert ott már olyan elvárások vannak, hogy akkor már elveszíti a varázsát az egész. Ha valakinek ajánlania kéne mondjuk a fotózást, ezt a pár órás remek kikapcsolódást, akkor ezt hogyan tenni? Ez az utolsó kérdésem. Hát én azt szeretném mindenkinek, aki ebben akar foglalkozni, hogy először tanuljon. Tanuljon sokat, járjon kiállításokra, beszélgessen alkotókkal, olvasson nagyon sok irodalmat, élménybeszámolókat, akár Magyarországon is nagyon sok olyan neves világszínvonalú fényképész van, akinek a munkájaiból nagyon sokat lehet tanulni. Ez lehet akármilyen a street fotótól kezdve a természetfotó, talán én inkább ezt a vonalat ismerem jobban, ha tényleg csak egy olyan, hogy Kalotás Zsolt, Máté Bence, tehát Máté Bencét szerintem mindenki ismeri, mármint a nevét legalábbis. Nagyon szép, nagyon jó előadásai vannak, érdemes elmenni, meghallgatni élménybeszámolókat, és nagyon sokat kell fényképezni. És talán egy jó tanács, hogy amikor megmutatja a képet, ne a családnak. Hát a családnak úgyis tetszeni fog minden kép. Menjen el egy közösségbe, és ott, ahol tényleg a szemébe mondják az igazat. Mert sok embernél az van, hogy mindenki úgy, nagyon jó képeim vannak, mindenki ezt mondja, de nem merik őszintén. Sajnos a fotózás is egy olyan dolog egyébként, amit mindenki azt hiszi, hogy ért hozzá. Ez a Magyarország ugye a 10 millió fényképész országa. De nagyon kevesen értenek hozzá megfelelő szinten, sajnos. De reméljük, hogy sokan meg fogják ezen tanácsokat fogadni. Nagyon köszönöm a beszélgetést, és hát mit is kívánhatnék, sok jó képet még. Nagyon szépen köszönöm még egyszer a meghívást. Önnek pedig a figyelmüket köszönöm, megtartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!